a színpadon Rozsonics Ildikó Magyarországról. Ildikó, lenyűgöző volt. Én is zongorázgatok néha, de ezután abba hagyom. Nincs értelme tovább csinálnom. Hallottam, hogy szeretsz tudományos, fantasztikus történeteket írni, ezért kíváncsi vagyok, ha elképzeled a jövőt, milyennek látod? Nagyon szeretnék zongoraművész lenni természetesen, és emellett zeneszerző is nagyon szeretnék lenni, filmzeneszerző, mert rengeteg saját zenét komponáltam már, és az az álmom, hogy egy ilyen hollywoodi filmben, vagy bármilyen filmben így egyszer majd meghalljam a saját zenémet. Teljesen lenyűgöztél, mindig nagy hatással van rám, ha ilyesmit hallok. Gabriel, nagyapád gyönyörű zongora versenyeket írt. Ezért úgy gondolom, ismered ezt a hangszert. Mit gondolsz az előadásról? Nos, teljesen meg vagyok döbbenve. Az az érzékenység, összeszedettség és zeneiség, ami Ildikóban megvan, egészen csodálatos. A zenében volt egyfajta folytonosság, és persze meg kell említeni az irigylésre méltó technikai adottságaidat is. Egy szóval lenyűgöztél. Nem túlzás azt állítani, hogy már most virtuóz vagy. Péter? Nekem először is azt tetszett, ahogy a kezdés előtt koncentráltál. Érezni lehetett, hogy itt és most valami különleges zenét fogunk hallani. Szerintem ez rendkívül fontos. Ha nem bánod, szívesen meghallgatnám egy saját művedet is. Játszanál esetleg nekünk valamit, amit te írtál? Persze, persze. Ülj le, tiéd a színpad. Erika, nem mondanám meg, hogy egy 14 éves gyerek írta ezt a zenét. Hát, én szerintem nem is találkoztam még fiatal lányjal, akiben ennyi minden ilyen fantasztikusan egybeolvadna, a fantázia, a kreativitás, a zongoraművészet, és te magad, a személyed, a szerénységed, de mégis egy magabiztosság van benned. Szóval nagyon-nagyon büszke vagyok rád. Köszönöm. És nagyon sok sikert kívánok, szorítom az ujjamat. Nagyon köszönöm neked. Én köszönöm. Nos, a zsűri már mindent elmondott, nem is tudok mit hozzátenni. Nagyon szépen játszottál, és egyértelműen lenyűgözted a közönséget. Láttam már tőlük hasonló reakciót, de ezúttal meg is hatódtak. Nagyszerű volt. Köszönjük.